Milyen alapon döntik el a magyar emberek helyett, hogy kinek adhatják az 1%-ukat? Nem döntjük el. Dehogy nem, hát ez szerepel a törvényben. A törvényben is Magyarország szuverenitását védjük, és a közéletet befolyásoló szervezeteket. De miért döntik el az emberek helyett, hogy kinek adhatják az 1%-ukat? Mert nem válaszol a kérdésemre. Tévesztették az adózókat azzal, Nem tévesztettük meg. A magyar embereknek joguk van ahhoz, hogy tudják azt, hogy kik befolyásolják a magyar közéletet. De akkor mi az oka annak, hogy nem a bevallás előtt tették nyilvánossá ezt a módosító indítványt? Nem is hagyja, hogy befejezze. De szeretném, hogyha válaszolna erre a kérdésre. Mi az oka ennek? Már idén elvehetik az 1%-os felajánlásokat azoktól a szervezetektől, amelyeket a Szuverenitásvédelmi Hivatal listája alapján jegyzékre vesz a kormány. Legalábbis ez szerepel egy módosító javaslatban, amit kedden tárgyalt az Országgyűlés Igazságügyi Bizottsága. Nagy tisztelettel köszöntöm az előterjesztő képviseletében Szabó Tünde Fidesz képviselőasszony. A vita egy rövid közjátékkal indult, néhány aktivista egy szabad sajtó, szabad civilek feliratú molinót feszített ki a bizottság elnöke mögé. Tiltott szemléltetés folyik a hátunk mögött, kérem vigyék ki. Addig szünetet rendelek. Ismételten figyelmeztetem önöket, a tiltott szemléltetést vigyék ki. A módosító javaslatot az úgynevezett átláthatósági törvényhez nyújtották be. Ugye ez az a törvényjavaslat, amivel a kormány a neki nem tetsző szervezeteket listázhatná, majd anyagilag ellehetetleníthetné, például azzal, hogy a szervezetek nem fogadhatnának 1%-os felajánlásokat. Na a mostani módosító ezen csavarna még egyet, és visszamenőleges hatállyal már az idén felajánlott 1%-okat eltérítené, és odaadná a Batthyány Stratman László Alapítványnak. Hogyha egy magyar állampolgár úgy szeretne dönteni, hogy a Batthyány Alapítványt támogatja, akkor nekik ad pénzt. Ha valaki meg úgy szeretne dönteni, hogy a független sajtót, a civileket vagy az emberi jogvédőket támogatja, akkor meg nekik ad pénzt. Ez, amit önök most javasolnak, ez nagyon egyszerűen lopás. Hiába döntött egy állampolgár, egy tisztességesen adófizető állampolgár arról, hogy mire szánja az 1%-át, ha az önöknek nem tetszik, akkor azt az 1%-ot is ellopják. Ez konkrétan most nem csak a civil szervezeteket, a sajtót és a véleményükkel élni kívánó szervezeteket lopja meg, hanem a magyar adófizető állampolgárokat is. Azokat, akik teljes tudatosságukban a jelenlegi aktuális törvénynek való megfelelés mentén pénzt adnak, 1%-os pénzt egy olyan szervezetnek, amelynek a céljukkal ők egyetértenek. Önök lopnak a mindennapokban, lopnak akkor, amikor TAO formájában egyszer már kísérletet tesznek az adó ellopására, és amikor az állampolgárnak megmarad az utolsó keskeny, csekély kis esélye, hogy döntsön a saját pénzéről, az adójának az 1%-áról, akkor önök azt mondják, hogy nem tetszik az a hely, ahová ezt te felajánlottad, ezért ezt is ellopjuk. A vitában a fideszes képviselők, már aki jelen volt, egyáltalán nem szólaltak föl. El kell mennem. Egy kérdést engedjenek, hogy... Hagyjunk békén, mert el kell mennem. De hogy miért akarják elvenni ezeket az 1%-okat ezektől a szervezetektől, amiket az emberek már felajánlottak a törvény benyújtása előtt? Tehát visszamenőleg akarnak megfosztani egy szervezetet. De ez csak egy lehetőség. De ezt most elfogadták. Ez nem, ez társadalmi vétel. Na jó, de hát az egy megszavazásnak tekinthető, nem? Hogy miért akarják az 1%-okat elvenni azoktól a szervezetektől, amiket már felajánlották a magyar emberek? Senki nem akarja elvenni. De ez szerepel ebben a módosítóban, amit napirendre vett. A kérdés a butaság. Képviselő, nem mondja esetleg, hogy miért akarják elvenni azokat az 1%-okat, amiket már felajánlottak a magyar emberek? Nem akarjuk elvenni. De el fogják téríteni egy másik alapítványhoz. Miért akarják visszamenőleg megváltoztatni, amiről az emberek már döntöttek? Elmondtuk az igazságügyi... Nem reagáltak ezekre a kérdésekre? Miért akarnak egy ilyen döntést megváltoztatni? Az emberek már döntöttek erről. Olvassák el a törvényjavaslatot. Visszamenőleges hatállyal akarják ezt megváltoztatni. Miért akarják az 1%-okat eltéríteni, amiről az emberek már nyilatkoztak? Visszamenőleges hatállyal. Nem akarok semmit eltéríteni, köszönöm. De ez van abban a módosítóban, amit most önök megszavaztak. Bár a bizottság ellenzéki képviselői a módosítónak szinte kizárólag az 1%-ot érintő részéről beszéltek, a törvény benyújtó fideszes képviselő Szabó Tünde és a kormányt képviselő igazságügyi államtitkár Répási Róbert a törvénynek erről a részéről egy szót sem mondtak. Ugye a törvény semmi más nem mond, csak annyit, hogy valamely szervezet, amely közéletet befolyásoló tevékenységet végez és sérti Magyarország szuverenitását, és még mindenhez támogatást is kap külföldről, akkor igenis azt fel kell tüntetnie az átláthatósági szabályoknak megfelelően. És mi ennek a szankciója? Az átláthatóság. Tehát az a szankció, hogyha valaki külföldi támogatásból közélet befolyásolására alkalmas tevékenységet végez,
annak átláthatónak kell lennie. Erről szól ez a törvény. Magyarországon az elmúlt időszakban, hogyha 15 évre visszamenőleg nézzük, folyamatosan tapasztalhatjuk, hogy sajtószabadság van, tehát ez sem fog megszűnni. Ugyanúgy írhatnak bárkiről valótlanságokat. De nincs a törvényben olyan, hogy meg lehet szüntetni médiafelületet, vagy be lehet zárni. Egyet viszont biztos, hogy nem lehet. Külföldi állam vagy külföldi titkosszolgálat megbízásából, vagy külföldi vállalati pénzügyi csoport megbízásából, vagy ide tartozik a közéletet befolyásoló, akár külföldi spekulánsok megbízásából befolyásolni képes mondjuk külföldi személy adakozása, illetve mondjuk a pénzügyi csoportoknak a megbízása mind arra vonatkozóan, hogy Magyarország szuverenitását veszélyezteti. Amiket itt az előbb láttam kifeszítve, és itt ugye ezek a civil szervezetek által hozzánk eljutatott üzenetek, sajnos ezek vagy egy tévedésen alapulnak, vagy azon az összeesküvés elméleten alapulnak, amit az ellenzékek előadnak. Ez egy összeesküvés elmélet a törvénnyel szemben, ezt tudom mondani. Miért akarják megvonni az 1%-ot, amit már odaítéltek az emberek visszamenőlegesen? Semmit nem fogunk visszavonni. De ez van a módosítóban, amit benyújtott. Jogi személyiségekre vonatkozik. De az emberek odaadták az 1%-ukat, és ezt most önök el akarják venni. Mindent, amit hallhatott. Erre miért nem reagált a bizottság ülésén sem államtitkár asszony? Köszönjük szépen. Nem sérti az adózóknak a jogait azt, hogy miután bevatták a bevallásukat, azután vennék el a pénzeket? Az embereknek joguk van ahhoz, hogy megtudják, hogy külföldről kik finanszírozzák Magyarország szuverenitását. Bocsánat, önök milyen alapon döntik el, milyen alapon döntik el a magyar emberek helyett, hogy kinek adhatják az 1%-ukat? Nem döntjük el. Dehogy nem, hát ez szerepel a törvényben. A törvényben is Magyarország szuverenitását védjük, és a közéletet befolyásoló szervezeteket. De miért döntik el az emberek helyett, hogy kinek adhatják az 1%-ukat? Mert nem válaszol a kérdésemre. Tévesztették az adózókat azzal, nem tévesztettük meg. A magyar embereknek oka? joguk van ahhoz, hogy tudják azt, hogy kik befolyásolják a magyar közéletet. De akkor mi az oka annak, hogy nem a bevallás előtt tették nyilvánossá ezt a módosító indítványt? Nem is hagyja, hogy befejezze. De szeretném, hogyha válaszolna erre a kérdésre. Mi az oka ennek? Miért nem engedik, hogy a magyar emberek maguk döntsenek ebben a kérdésben? Ön azt mondta, hogy joguk van tudni az átláthatósági kérdéseket. Ahhoz miért nincs joguk, hogy ők döntsenek arról, kinek adják az 1%-ot? Az átláthatóságról szól. Nem erről szól, hát arról szól, hogy eldöntik a magyar emberek helyett, hogy kinek adhatják az 1%-ukat. Egy olyan dolgot, amit már eldöntöttek, önök ezt felülírják most. Nézzék, az emberek nem tudják azt, hogy milyen külföldi érdekeket szolgáló szervezetek vannak, akik Magyarországon a szuverenitást veszélyeztetik. Úgyhogy erről szól a törvény, semmi másról. De hogyha Kocsis Máté korábban azt mondta, hogy a visszaható hatály szabálya miatt nem fogják elvenni az 1%-okat?